eredményezte, de a meccs második felében a ír Gézen húzak szeretlened csapata még csúnyább vereséget szenvedett. Persze Marsalmácsikátok szerint a második félidőre az ellenfél nőtt még 10 centit, és az egyikük farkasemberré változott. Kenny! Ott egy farkasember! A pályán! Tuti szabálytalan! Tudom, hogy a farkasember más, mint ti, de azért nehogy kiközösítsétek. Ki vagyok én? Jó van. Csizmát vett fel. Mi volt ez a nem lépésima, Kenny? Megelőlek! Megelőlek! Kenny! Kénytelen leszek technikai szünetet elrendelni. Kenny! Én kérlek, hogy adjél technikai! Mire felhangzott a meccset lefolyó utaszó, az állás a becslések szerint 118. Ha nem szereztek pontot, mindenki, még az edző is megkapta a kupát a részről. Megértem, hogy nem fogadod. Dehogy nem. Keményen dolgoztam, és nagyon jól esik, hogy elismerik a munkám. Tudom, kicsi. Lehet, hogy a te módszered nem is olyan nagy hülyeség. Köszi. A te módszered írtó nagy hülyeség. Csak a baj volt veled azóta, hogy beléptél. Francba! Ez a legkirályabb épízés, amit valaha láttam. Visszavesznek. Azonnali hatály. Tényleg? Még mit nem? Hívom a rendőrséget! Egy rózsaszín hajú majom szép a pingolát. Igaz? Öreg vagyok én már. Ehhez. Csak azt mondtam, ehhez. A magyar hangok: Németh Borbála, Závodszky Noémi, Feszban Béla, Csőre Gábor, Markovics Tamás. Magyar szöveg: Garambölgyi Andrea, hangmérnök: Beke Tamás, vágó: Kránic Bence, gyártásvezető: Molnár Melinda, szinkronrendező: Juhász Anna, produkciós vezető: Szép Erzsébet. A szinkront a Comedy Central Magyarország megbízásából az SDI Media Hungary készítette. Így jártak anyátokkal. Most következik a Bronson. Bódít, szerinted nélkül. Erotic kontaktlencső ideje. Próbáld ki most akciós kontaktlencső csomagunkat. A résztvevő optikákat keresd az erotics.hu. A kockázatokról olvassa el a használati útmutatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát. Eldugult az orra. Jézusom, 2 perc múlva kezdődik a film, ne fogjuk késni! De teljesen be vagyok